Sziasztok! Hatalmas nagy szeretettel köszöntelek ismét benneteket egy szerdai frissítésen, és elnézést kérek, mostanában tényleg rettenetesen el vagyok tűnve, de annyi minden történt, és köszönöm, már össze fogom foglalni, mert órák hosszat tudnék beszélni, hogy milyen sztorik történtek velem az utóbbi időben. Az összes napon be van táblázva, de reggeltől estig konkrétan, úgyhogy nem nagyon volt időm videózni, pedig már annyira meg akarom nézni ezt a nyomorult fesztivált, így részletesebben, nem csak úgy, mint ahogy az előző héten megnéztük. Viszont itt most van egy kis folytatásunk, mert újabb frissítéshez érkeztünk, és megérkeztek a harmadik generációs lipicai lovak, srácok, hát el se hiszem, hogy ez megtörtént. És hát nagyon nagy dilemmába vagyok, de erről majd később. Most először is szeretném megmutatni nektek, pontosabban inkább felolvasni, meg elmagyarázni, hogy mi is történik itt. Remélem, hogy még sikerül előttetek egy kis információt összegyűjtenem a frissítésről, mert viszonylag elég korán van, ha jól tudom, ti még ilyenkor iskolában vagytok, de mire a videó kimegy, ti már hazaértek, én meg dolgozni megyek, úgyhogy most gyorsan beret csapok a lecsóba, mert lassan indulnom is kell. No! Akkor nézzük csak a híreket. Az első opciónk a lipicai ló, amiről azt kell tudni, hogy ezek a legújabb harmadik generációs lipicai lovak. Egyet találunk a Pinta erődben, a többi pedig a Jorvik lovardában van. Elvileg 7 féle színt hoztak be belőle, és nem igazán tudok közülük választani, nem sikerült. Próbáltam videót nézni róla, próbáltam így közelebbről fényképet nézegetni, nem sikerült, nem jött össze, úgyhogy majd most fogom így nagyjából kitalálni. És képzeljétek, már a neve is megvan, bár nem azt a nevet tudom adni neki, amit eredetileg szerettem volna, de majd erről később. És akkor 950 starcoinba kerülnek, és a különleges trükkje a capriol, a különleges mozdulata pedig a passzázs lesz, amit majd meg is nézünk, mint ahogy azt megszokhattátok. Új nyergek vannak, 8 új ibériai nyereg és új univerzális nyereg alátétet adtak hozzá a globális üzletünkhöz, úgyhogy nézzétek meg, ne habozzatok, én most azt így egyelőre kihagynám, mert itt vannak érdekesebb dolgok. A másik pedig, hogy itt van a díjlovaglás, és ez most csak egy ideiglenes esemény lesz, mert nem marad bent a játékban, hanem csak itt a Jorvik lovardában, de ahogy én itt kivettem, itt az utolsó mondat egyébként, majd ha esetleg elolvassátok, én most az egészet nem terveztem, de mindenképp olvassátok el, hogy mivel ez az első alkalom, hogy hivatalosan is kipróbáljuk a díjlovaglást a játékban, szeretnénk hallani a te tapasztalataidról, hogy olyan formában hozhassuk el a díjlovaglást Jorvikra, amely a leginkább megfelel a játékosainknak. Na most én ebből azt vettem ki, hogy valószínűleg későbbiekben is lesz. És megmondom őszintén, nem akartam belemenni most ebbe a frissítéses történetbe, hogy most olvassuk el, hogy mi van itt, de szeretnék mégiscsak beszélni róla azért, mert itt vannak érdekességek, elég hosszú szöveget rittyentettek most ide, szóval azért gondoltam, hogy ezt azért viszont felolvasnám, mert még én sem láttam, és azt hiszem, hogy megér egy másfél percet, amíg ezt így kielemezzük. Új információk Linda eltűnéséről. Néhányan közületek bizonyára észrevették Jorviki kalandozásaik során, hogy egyik léleklovasunk Linda újabban nem végzi a munkáját, sőt úgy tűnik nyoma veszett. Az ügy felderítésével foglalkozó csapatnak rá kellett jönnie, hogy ez bizony időigényes feladat lesz. Ezért meg kellett terveznünk és össze kellett hangolnunk a munkát, mint a szokásos projektjeink esetében, ami egyúttal azt is jelentette, hogy nem kezdhettünk neki azonnal. Március végén a csapat végre munkához látott, hogy előkerítse Lindát. Már dolgoznak azon, hogy a küldetések minden játék számára működjenek, és arra is keresik a megoldást, hogy a hibákat bejelentő játékok letiltását feloldják. A játék küldetés sorozatai egyenes vonalúak. Ez a hiba azonban lehetővé tette egyes játékosok számára, hogy előreugorjanak a főtörténet küldetésekben. A letiltott játékosok úgy tudnak visszakapcsolódni a játékba, ha visszatérnek a küldetések helyes sorrendjéhez. A további hibák megelőzése érdekében Linda két helyen is megjelenik majd, de csak azt a küldetés lehet nála elkezdeni, amely visszavezet a megfelelő sorrendhez. Aggodalomra semmi ok, már dolgozunk a játékon belüli üzenetküldésen, amelyet tudatjuk veletek, ha a küldetés folytatása előtt még más főtörténet küldetéseket is teljesítenetek kell. Mihelyt elkezditek a küldetést a helyes sorrendben végrehajtani, folytathatjátok a kalandotokat. Hála azoknak a játékosoknak, akik bejelentettek az ügyfélszolgálatunknak minden Linda által okozott gondot, a megfelelő emberekre bízhattuk a probléma megoldását. Ezek az ügyfélszolgálati jegyek megkönnyítik a csapatunk számára a hiba kivizsgálását és az előrehaladás nyomon követését. Ha hibákat fedeztek fel a játékban, nagyra értékeljük, ha ügyfélszolgálatunkon keresztül bejelentitek őket nekünk.
Tudjuk, régóta vártok már arra, hogy kijavítsuk ezeket a küldetéseket, de a csapatunk előtt még mindig nagyon sok feladat áll. Jelenleg úgy tervezzük a javításokat, májustól kezdjük bevezetni. Oké. Na, ennyi, csak ezt akartam. Illetve jövő héten érkezik a Lovas Fesztivál Tiszta Káosz, a Sunfield Farm disznói közül néhány elszabadult, és minden tönkre tesznek a Jorvik lovardában. Hát ez történt, srácok! Ezek vannak leírva, gondolom Sabine megjelenik majd a jövő héten is. És hát akkor ezen felbuzdulva most, hogy ezen végigértünk, nézzük is meg, hogy mi a jóságos Atya Úristen fityfene folyik itt. Jó? Itt van nekünk egy lipicaink, és egyébként ezt sérelmezem, hogy miért nem lehet itt a többi lovat is megnézni. Megmagyarázom nektek, tehát én tisztában vagyok vele, hogy miért. Itt vannak közben a jármódjai. Tehát én tisztában vagyok vele, hogy miért ilyen, mert nyilván akik még nem tudnak eljutni arra a szintre, hogy Jorvik lovardáig mehessenek, akkor ne lehessen itt még megvenni ezt a csugyálatos lovat, legalábbis csak ezt az egyet, és ne azokat, amelyik... Ó! Ez aranyos! Ez tetszik, ne? Ezt alig várom, hogy kipróbálhassam. Na, srácok, akkor haladjunk. Én most nem akarok eszét pazarolni, úgyhogy visszamegyek Morlandre, és ott fogok lószállítózni. Nagyon kíváncsi vagyok erre a díjlovaglásra, nem tudom, hogy emlékeztek-e, az újabbaknak mondom, akik még esetleg nem látták. Egy ideje már mondogatom, hogy milyen jó lenne, hogyha lenne ilyen díjlovaglásos cucc, ami például a megbízatásoknál szerepel. Én nagyon éltem egyébként, tehát nagyon tetszett. Most nem tudom, hogy ez milyen lesz, mindenképpen meg fogom próbálni egyébként normálisan kultúráltan végigvinni, aztán, hogy ebből mi lesz, azt nem tudom, de a lényeg az, hogy megpróbálom. És közben vissza is értem, csak hogy miért laggolok, azt nem tudom. Biztos, egy kicsit sok minden összegyűlt ide egyszerre. Na, egyébként abszolút nem tudom, hogy melyiket vegyem meg. Most teljesen meg vagyok áldva ezekkel a lipicai lovakkal. És hol vannak? Gondolom a szokásos helyen. Most bocsánat, hogy keringek, mint a gólyafos a levegőben, de hát... Most nekem itt még tájékozódnom kell. Ó, lecserélték a lipicaiakat, király. No, lássuk csak. Ó! Mennyi lipicai, paci? Ó! Atya úristen. De is, de szép vagy. Na, srácok, menjünk sorrendbe, jó? Na, van egyszerű. Meg van egyszer ő. Kár, hogy nem lehet rázumolni. Ah, mindegyik olyan szép. Van egyszer ő. Ő. Meg ő. Meg ő. Ó, oh, hello, hello. Illetve ő. No, srácok, haladjunk sorba, jó? Ilyen lipicaim már van. Ilyen lipicaim is van. Ilyen nincsen. Van ilyen színben leledző Clydesdale-em, illetve Pazofinom, szóval nem kell. Van ilyen színben leledző, mi a tököm az, Percheronom, szóval nem kell. Van ilyen színű lipicaim, pedig ő kéne. Meg ilyen színű lipicaim is van. Ő Wolfkiss volt egyébként, hogyha emlékeztek rá. Neki nem volt beceneve. De, aj, srácok, melyiket vegyem meg? Szeretnék majd még egyet venni. De tudod, hogy be fognak rakni egy... mi az anyám kínját? Mi volt az? Segítsetek már! Az abba is, na. Tudja, hogy be fognak rakni egy appos lipicait is. De vajon az milyen lesz? Milyen lesz az a lipicai, amit az abba tesznek? Biztos, hogy benne volt a videóban egyébként, amit fölraktak, csak én vagyok olyan hülye, hogy nem tűnt föl. Aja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 j
mondó, hogy őt fogom megvenni. És nézzük meg a sörényét. Most addig mutatom meg, amíg itt vagyok. Van egyszer ez a normál. Van ez a felfogó. Nem tudom, milyennek a neve, egyébként írjátok meg, légy szíves. Ez is ilyen
Nem is tudom mi. Az a bogyózott sörényhez tartozó farok méret. Megy itt a farok méregetés. Melyik kisebb, melyik nagyobb. Ah, van ilyen fonott. Aranyos egyébként, aranyos, bár nekem még mindig nem gyere be annyira. Van ez a, ez a zekte bogyózott. Van ez. És akkor végül ez a teljesen bogyózott. De meg kell mondjam egyébként, hogy ez tetszik nekem, viszont nem szeretném elkapkodni a dolgot, úgyhogy először megmaradnék én ebben. Azt sajnálom, hogy nem lehet úgy beállítani, hogy az alapsörénye ne ilyen legyen, az viszont nem tetszik annyira nekem. De mindegy. Nem tudom. Ti melyiket választanátok? Írjátok meg, aztán majd eldöntöm, hogy kölle vagy nem. Na és akkor egy kicsit utána néztem egyiket a lipicainak, aki nem tudná, azért ez egy kemény magyar fajta. És ezért nem akartam ilyen piszlicsáli nevet adni neki. És kicsit utána olvastam, hogy milyen elődei voltak, és az összes létező nevet végig próbálgattam, volt vagy 9, ami ki volt írva. Nem szégyen, bevallom, a Wikipédián néztem, és egyik névre se találtam, pedig sokféle volt, és nagyon jól hangzott mindegyik, viszont egyiket se tudtam itt kirakni, még a közelébe se. De, ha nektek esetleg sikerül kirakni olyan neveket, amik azért kapcsolódnak így a lipicai fajtához, akkor írjátok meg, szeretnék venni még lipicait, és akkor viszont átugrom ezeket a dolgokat, jó? És akkor a következő lipicaim neve meg valami olyasmi lesz, amit majd ti írtok. És volt egy olyan név, hogy Tulipán, és arra gondoltam, hogy akkor neki ezt a nevet fogom adni, tudom, hogy semmi köze nincsen hozzá, de hát most mit tudok csinálni? Így lesz. És, na hát magyar fajta soha nem halhat, kicsit kortalan lesz. Tudom, hogy nem azt jelenti, hogy halhatatlan, de most vegyétek úgy, hogy az. Jó? És próbáltam egyébként itt nézni valami olyan utótagot, ami tényleg, amivel ki lehet rakni tulipán, de hát nem találtam, úgyhogy elengedtem a dolgot, úgyhogy lesz csak simán tulip. Legalább valami tényleg kössön hozzá. És akkor hát, úristen, vegyük meg. Megveszem ezt a lovat. Már nagyon le vagyok égve egy szépen, de nem baj. Hát szia! Nagyon cukorborsó vagy. Ez ugye azt a nevet kellett volna adnom neked, hogy cukorborsó. Hát most már mindegy. Ó, ez a ló is annyira tetszik. Ó. Na, srácok, megmondom, hogy miért nem ezt a sötét fejt vettem meg. Elmondom nektek, így nagy vonalakban összefoglalom. Azért, mert egy csomó szürke lovat hoztak be most, és gondolom, hogy esetleg talán nem ez lesz fókuszban az appos lovaknál. Szóval azért gondoltam, hogy őt veszem meg, mert lehet, hogy behoznak egy sima sárgát, és annak lehet, hogy én most jobban örülnék, ami azt illeti. Legalábbis elgondolkodtam rajta, hogy elképzelhető, hogy hoznak be egy olyan lovat is. Ajjaj, ez nem ad max fontot. Ezt elrontottam, srácok. Na, most légy okos. Most légy okos, domonkos. Na, zöld legyen. Lila alkonyat. Hát, azt hiszem, hogy nincs is. Most én vagyok hülye, vagy nem volt ennyire kicsi ez az inventory, meg az ilyenek. És én vagyok a hülye? Írjátok meg. És elnéztem valamit? Vagy mi a fene? Hát ez nem ilyen volt. Na így. Így jó lesz. Hát mivel zöld felsőm nincsen, ezért... Hát csak ilyen van, nem baj. Így marad a... Ah! Ne, itt van. Na, jó van. Na, srácok, patkó nincs, nem is volt, elfogyott. Azt hiszem. Legalábbis én úgy emlékszem, hogy nem is raktam most patkót, mert hogy nincsen. Na mindegy, majd lebúrom a másik lovamról, de... Ó, nagyon baba, tetszik. Az ugrása is nagyon jó, mindene tetszik. Na, viszont itt van nekünk elvileg díjlovaglásunk, ami engem rohadtul érdekel. Közben megnézzük ám a jármódjait.
Csak ezt a különlegeset hadd nézzem meg. Jaj, de jó! Végre ilyen is van már. Itt többször megmutatom nektek. Ez nagyon jó. Jó, imádom. Amúgy is már kicsit sok volt a pazofinókból, meg az ilyenekből. Most legalább tényleg valami különlegesség is felüti itt a fejét. Itt van egy sárga felkiáltójel valahol. Ott, ni! Nálad? Ah, üdvözöllek a díjlovagló arénában. Ebben is lesz majd egy csavar amúgy. Engedélyt kaptam, hogy szervezzek itt egy díjlovas rendezvényt, hogy megismertessem ezt a sportot az emberekkel. A díjlovaglás elég népszerű, de itt nem igen gyakorolják. Ha versenyezni akarsz, általában utaznod kell. Szóval egy kis hírverést próbálok kelteni, mert ha a Jorvikon több lovas akar díjlovaglásra foglalkozni, akkor talán meghonosodik itt, nem? Akár hívhatnánk ide rendes edzőket és hivatásos bírókat is. Nagyszerűen hangzik, igaz? Szeretnéd kipróbálni a bevezetőmet a díjlovaglás alapjaiba? Hát persze. Mielőtt neki kezdünk, a díjlovaglásban az a legfontosabb, hogy helyesen hajtsd végre a feladatot. Nem a gyorsaságról szól. A lehető legtöbb pontot próbáld megszerezni. Na és hogyan szerzel pontokat? Úgy, hogy a díjlovas feladatot a lehető legtökéletesebben hajtod végre. Gondolj arra, hogy ez egy tánckoreográfia. Begyakorolsz egyes mozdulatokat, és a zene ütemére végrehajtod. Itt azonban táncmozdulatok helyett meghatározott patanyom figurákat kell elvégezned az arénában, a lehető legpontosabban és a megfelelő jármódban. Minden patanyom figuráért 0-10, 0-10 pontot kapsz. A szerint, hogy mennyire jól teljesítettél. Minél jobban, annál magasabb a pontszám. Ha nem a meghatározott patanyom figurát követed, például rossz irányba mész, vagy kenter helyett vágtázol, büntetést kapsz. Ha egy patanyom figurán belül 3 büntetésed összegyűlik, kiestél. Vagy előről kell kezdened. Vagy mehetsz vissza edzeni és memorizálni a figurát. Mivel most vagy itt először, akármennyit hibázol, engedni fogom, hogy folytasd a gyakorlatot, de a büntetéseket akkor is jelezni fogom. Engem ne vádoljon senki azzal, hogy rosszul tanítalak, rendben? Micsoda kemény szavak. Amikor készen állsz, először is menj az első ellenőrző pontra az aréna közepén, méghozzá lépésben. Jó. Azt a... lépésben kell menni. Jó. De rohadjak meg, az összes felhasználói felület összement? Mi az Isten ez? Hát nem látok, ember. Ne szívass már. Egyébként azt olvastam erről a díjlovaglásról, hogy csak egyszer lehet. Vagy na, tehát hogy többször meg lehet csinálni. Minden díjlovas feladatnál hihetetlenül fontos, hogy köszönj a zsűrinek. Mutass felénk kellő tiszteletet egy meghajlással. Meghajlás. Eddig jól megy. Most menj tovább a következő ellenőrző pontra. Épp előtted. Jó. Lépésben kell haladni, hogy... ne úgy nézzünk ki, mint egy tele szart búvárruha. Most miért nem zöld már? Ja, hogyha a zöld iránytű, vagy mi ez, odaér, akkor lesz zöld. Fordulj meg és nézd mögéd balra. Látod a zöld ellenőrző pontot? Ez azt jelenti, hogy ha ezt a pontot eléred, utasítást kapsz, hogy válts jármódot. A jármódváltásokat előre jelölik a zöld ellenőrző pontok, úgyhogy mihelyt elérted ezt a pontot, válts ügetésbe. Jó. Megoldjuk. Gyerekek, ez annyira izgalmas. Vártam már egyébként, hogy mostanság azért berakhatnák már végre ezt a dolgot. De hát... és nyilván ezt nem... nem mi fogjuk megszabni. Megtippelem, hogy legközelebb lépésbe kell majd visszaváltanunk. Igen. Akkor nem. Ja, de ott. De próbálok puskázni a többiektől egyébként, ahogy elnézem itt majd kenterben kell. Kenterbe verek mindenkit. Kitűnő. Na, itt vége van a bulinak? Nem. Azért mondom. Ne zavarjatok össze! Na, itt visszamegyünk ügetésbe. Kitűnő? Hát azt mondták, hogy kitűnő vagyok. Azta. És hogy néz ki, ha elrontom vajon? Biztos lesz olyan! Tehát amiatt nem kell aggódni. Ó, a szép ágaskodás volt, most így pont így elkaptam. Na, annyira tetszik nekem ez a ló is, őt is meg akarom venni, de basszus, csak nincs jelzó, vagy na, van már ilyen lipicaim. Tök rossz.
Nem szeretem pazarolni az SC-t amúgy. Azért nem akartam őt, pedig ő tetszett a legjobban. És mondom, az a legnagyobb félelmem, hogy az applikációba behoznak majd egy sárgát. Az meg biztos, hogy kelleni fog nekem. Maradok sétában. Egyébként hálás lennék, ha megírnátok a véleményeteket szokás szerint. Mert érdekelne, hogy ti mit gondoltok. Én ezt a dílovaglós cuccot már nagyon régóta várom egyébként. Na? Na jó, most már nagyjából sejtett, hogy működik a dílovaglás. Fejezzük is be. Ahogy az elején is üdvözöltél mindenkit, most itt az ideje megköszönni a lehetőséget és elbúcsúzni. Hajolj meg a zsűri és a közönség felé, mielőtt elhagynád az arénát. Meghajlás. Ó. Oh. A dílovas feladat befejeződött. Végső pontszámot 60-ból 60. Ó. Oh. Hát én nagyon ügyes vagyok. Jaj, more! Jó van, mi meg kell szoknom ezt az ugrást. Meg ezt a mindent. Mi ez az új felhasználói felület? Megőrülök. Miért lett kisebb? Na milyen volt? Ez még csak a bevezető volt, de most már egy kicsit hozzá tudsz szagolni az alapokhoz. Ne feledd, ez a kis feladat közelébe sem ér annak, ami az igazi dílovaglás lehetne, ha felkapottá válna itt Jorvikon. A dílovaglásnak különböző fajtái vannak, és ez az a fajta, amit én a legjobban ismerek. A fesztivál végéig dílovagló edzéseket és napi versenyeket tartok. Hogy mi a különbség a kettő között? A dílovaglás részben abból áll, hogy emlékezetbe vésed a feladatot. Olyan ez, mint a tánc. Többnyire nem szabad stílusú, hanem rögzített koreográfiát követ. Tehát a díjlovas edzés gyakorlásra való, de a verseny az igazi jó móka, amikor a színpadon tündökölhetsz. Hát, annyit edzhetsz, amennyit csak akarsz, én pedig segítek, hogy a lehető legjobban megtanuld. Aztán teljesítheted a versenyt, ahol nagyobb mértékben kell az emlékezetedre és az ösztöneidre hagyatkoznod. Ha végigcsinálod, még díjat is kapsz tőlem. A feladat a fesztivál egész ideje alatt ugyanaz maradt, szóval nem kell aggódnod, hogy hetente újat kell megtanulnod, oké? Remélem látlak még. Ha persze. Lovad egy szinten feljebb lépett. Na, díjlovaglás edzés és díjlovaglás mesterfokon. Na, ha lássuk. Nem kell. Nem kapok... Milyen? Nem kapok XP-t. Na, ez kapok 600 XP-t, akkor ezt gyorsan megcsinálom. De mit ír? Készen állsz megmutatni nekem, mit tudsz? Ne feledd, annyiszor gyakorolhatsz, ahányszor akarsz, de naponta csak egyszer versenyezhetsz. Ha a végső pontszám segítségével szeretnéd nyomon követni a fejlődésedet, azt magadnak kell megoldanod. El se hiszed, mennyi papírmunkával jár nekem ez a rendezvény napról napra. Sajnálom, de nem tudom írogatni a pontszámaidat. És most már a büntetéseket is keményebben osztom, rendben? Ne hidd, hogy nem veszem észre, milyen rémült szemeket meresztesz, amikor edzés közben rájössz, hogy épp hibát követ. Úgy teszek, mint egy rendes bíró a versenyen, nem úgy, mint egy barát vagy edző. Sugároz mindig önbizalmat, és ügyelj a helyes testtartásra. Bíz magadban és tulip barátodban. Amikor lovagolsz, tiéd a világ. Ura vagy a helyzetnek. Hát én mindig ura vagyok a helyzetnek, tanuld meg. Megállás. Hát állok. Jó, most akkor lépésbe. De? Hova tűntek a nyilak? Püf. Hova tűntek a nyilak? Hát nem már! Ember, mi ez? Most nyugtassatok meg, hogy bagos, és azért nincsenek itt a nyilak. Meg kell hajolni most. Így. Mondjuk így nehéz is lenne elrontani, hogyha még magától meg is állaló. Szóval, na mindegy. Oké. Okay. Ügetünk. És az, itt azt hiszem balra kell menni. Akkor ezért kell begyakorolni. És ezért vonnak le pontszámot. Miért kapta... Basszus. Azta. Jó. Jó, hát akkor megbukott a feltételezésem, de most esküszöm, jobban odafigyelek. Úgy lenyugszom. Leapasztom a vérnyomásomat 90-re, a pulzusomat meg 60-ra. Olyan nyugodt leszek, mint még soha eddig. Na, tehát akkor most ide megyünk lépésbe, aztán meghajlunk. Mindjárt, meghajlás. Oké. Okay. És akkor lépésbe megyünk. Itt átkapcsolunk ügetésbe, és utána majd jobbra kell menni. Azt hittem, hogy azért kell begyakorolni itt ezt az útvonalat, mert ez lesz a... Miért kaptam büntetést? Istenem! Hát ez... Na mindegy. Miért kaptam büntetést? Hát... Ez de rossz.
Istenem! Na jó van. Na mindegy. Nem foglalkozunk most ezzel. Igen. Most erre kell menni? Ha megpróbálok itt a patanyomon, vagy mi ez? Ez a sötét... Sötét részen. Hát én ezt rohadtul nem értem, de mindegy. Miért kaptam büntetést? Azt a... Hát ez érdekes. Na. Oké. Hát én végigmegyek azon a pályán. De hó, nem értem. Hát nem azon az útvonalon kell menni, ami... Na jó. Nézzük meg, hogy mit sikerül elcseszni minden alkalommal. Na, itt most mutatja az útvonalat, de hiába mutatja az útvonalat, hogyha nem is úgy kell menni, hogy én vagyok a hülye. Valószínűleg én vagyok a hülye egyébként, én ezt elfogadom. Kicsit összecsúsztak itt a mozdulatok nekem. Na, ide jövök, meghajolok, ez eddig stim. Jó, meghajoltam. Igen. Oké. Most megint miért kapok? Ó, lépésbe kellett volna. Aj, na jó van, hát nem olyan könnyű ez, ami ennek látszik. Azt látom. Igen, most erre kell menni. Oké. Tehát én voltam a hülye. Én voltam a hülye, bevallom. Oké. Mondom, kenterbe verek mindenkit. Ügetésbe kell menni. Oké. Hát ha nem is kapok maximális pontot, még így is egy fokkal jobb. Tehát fölfelé is nézzetek, ezt most csak azért égetem be magam, hogy ne nektek kelljen. Ja, hogy itt egy kört kell menni. Értem. Jó. Jó, rendben, megoldjuk. Egyébként tetszik, tehát így legalább van mire odafigyelni, meg minden. Így ilyen szempontból lesz baráti. Jaj! Elrontottam, nem baj. Na, itt kenterbe kell majd megint. Akkor ez volt a baj. Jó, én már értem. Értem. Jó. Na, oké, srácok, most már bememorizáltam valahogy a feladatot. Úgyis el fogom cseszni, de mindegy. Most már rájöttem, hogy tényleg mindenre kell figyelni. Kell figyelni a lóra, kell figyelni arra a táblára, ami ki van, ami itt fölül van. Ez az eredményjelző, vagy utasítási jelző, vagy nem is tudom mi ez. Illetve kell figyelni a csodálatososan csodálatos mozdulatokra, meg útvonalakra, meg minden ilyesmire. 51 pontom van a 60-ból, az végül is még egész jó. És ott lesz vége? Miért kaptam büntetést? De! Miért? Istenem! Na jó van, megpróbálom még egyszer édesbe, aztán hogyha nem megy, akkor én mára föladom, elég volt. Jaj! Na. Ez az utolsó próbálkozásom. Ha itt sem megy, akkor ennyi. Én mosom kezeimet. Pedig ott már majdnem a vége lett volna. Már jöttünk volna ide-vissza. Na minden, hát úgy érzem magam, mint amikor a jogosítványt csináltam. Mindenre oda kell figyelni, és semmi nem tetszik senkinek. Jó, meghajoltam. Ez eddig oké. Lépés. Jó, van, megyek mána. Jó, eddig lépés, az tiszta sor. Oké. Jó. Ügetés. Ez is tiszta sor. Na, itt elmegyünk erre. Aztán meg erre. Ügetés. Innen. Kenter. Oké. Onnan pedig ügetésbe kell menni. És itt volt egy hiba pont, mert itt erre kell menni. Így. Igen. Oké. És
Itt egy kört kell menni, ha jól érte. Miért kaptam büntetést? Na jó van, srácok, én ezt feladom. Esküszöm meg, megcsinálom majd, de ezt én így nem. Nekem ehhez le kell nyugodnom, ez így nekem nem megy. Jó, na, srácok, begyakorlom, és majd jövök, de most egyszerűen nincs idegzetem ehhez. Meg idegrendszerem se, úgyhogy majd ezt egy elkövetkező alkalommal esküszöm, hogy megmutatom nektek, de az nem most lesz. Úgyhogy én mára elköszönök tőletek, így is éppen eleget szívtam vele, és már a munkából is el fogok késni. Nem gondoltam, hogy ennyit kell majd szívni ezzel, úgyhogy igyekszem. Na, köszönöm, hogy velem tartottatok, hogyha van valami jó tippetek, hogy hogyan tudnék odafigyelni ezekre a mozdulatokra még jobban, akkor írjátok meg nekem, és esküszöm, hogy hasznosítani fogom a tippjeiteket. És hát sok sikert kívánok nektek, én most ezen kicsit elhasaltam, de nem hagyom magam, úgyhogy meg fogom oldani, hogy sikerüljön. És én már elköszönök tőletek, köszönöm, hogy velem tartottatok, nem tudom, hogy a hétvégén lesz a videó, elég el vagyok havazva, de majd meglátjuk, jó? Úgyhogy további szép napot kívánok nektek, kellemes hetet, és legközelebb találkozunk. Sziasztok!